Na hát akkor üdvözlök minden egyes nézőt! Én Toxic Zsomi vagyok, és igen, van egy skinem, és ez igaz, hogy úgy néz ki, mint egy bajszos öregember, de nem az, mert meg is mutatom. Jó, hátulról így néz ki, ez a zsomle hátulja lévő ilyen kis bemérdések picit gyakrabban vannak így itt, és szerintem előről sokkal jobb lett. És ez nem egy csillag, hanem egy zsömlének az olyan bemélyedése. Ez a túl élő világom, csak hát valamiért nem akarta úgy megcsinálni, tehát valamit az OBS vacakolt, és ezért nem tudtam, és amúgy nem sokára lesz már végre replay módom. És igen, képzeltek el, hogy arra felé van a spawn. És egyébként úgy volt a spawn, hogy mellette volt egy outpost. Igen, komolyan mondom, és erre van az outpost, ha jól emlékszem. És ja, onnantól meg nem erre felé jöttem, hogy megtaláljam a falut, hanem tettem egy kört először is, amit ott az outpost és ott a falu. És ott van a gyürge. Tehát ja, ez elég érdekes, és meglőni is fog. Ők ketten is vagytok. Úgy van 2 kutyám, Kutyuli és Mutyuli. Igen, és úgy jutottam be a spawnon 0 felszereléssel szinte, már de tényleg 0 felszerelés, hogy így itt kiváltam egy fát, akkor oda gyorsan így, néztem, akkor meg így felszaplatta. Valahogyan feljutottam, és oda, és onnan meg deszkával építettem fel magamat. Onnan pedig egyenesen arra felé vettem az irányt, ahol volt egy csónak, meg mint egy, hogy hívják, elsüllyedt hajó, ami amúgy tök jó, ott rengeteg vasot szereztem, nem, tehát onnan van a vas felszerelésem nagy része, és bányáztam 3 gyémántot, tehát ja. És még nem neveztem el a kutyáimat Kutyulinak és Mutyulinak, de jó. Oké, és ezt én nem tudom, ti mikor látjátok, de remélem tetszik az új skinem. Jó igen, aztán meg ezekkel kezdtem el táplálkozni. Fúj, tehát ja. És most inkább megyek haza. Tehát, hogy eléggé közel volt a spawnhoz a falu, de én tettem egy kört, és úgy jutottam el a faluhoz. És ez az outpost, ez amúgy még a hasznunkra is lehet, mondjuk, hogyha építünk majd valamikor egy farmot. Egyébként, hogy mit terveztem erre az epizódra, átmenni a Netherbe. Ja, hát úgy azt terveztem csak. Hát lehet, hogy itt jöttem fel, már én fene se tudj. Már én se tudom. Jó, igen, így valahogy feljöttem. És itt kezdtem el felépíteni. Így. Azért felkevel meg is jelöltem, és jöttem oda, hogy pont ott csak, de én sem tudom. Amúgy várjátok, most van hang nektek? Azt a audio, azt egy picit én így felveszem. Jó, hát így itt is látom, hogyha 2 monitor, hogyha lesz egy második monitor, de jó, hogy most már legalább van az
mutató a gérnek a mutatója. De... Jó, megyek is el. És nem, így ide visszajöttem. Mert valahogy. És igen, ezeket a kenyereket nem addoltam. Annyi kenyeret találtam. Mert búza, és valami 165 kenyér volt az első rész végén. Igen, az első rész végén, csak hát ott volt valamit az óbás, és már 2 epizódot felvettem. Tehát szinte egy teljes órányi videózási anyag, azért szinte a semmibe ment. Tehát, hogy úgy, ja. Tehát, hogy van vasam, csak ennyi. Mondjuk ez jó, ez a tároló chiller most így. De hát lehet, hogy most inkább csinálok egy, nem tudom, mert én egy modern házat szeretnék majd építeni később. De te egészen eddig eljöttél? De hülye vagy? Ez egészen eddig elüldözött. Néha már. Jó, jó, tehát hogy kéne még valahonnan vas. És honnan tudok, illetve hogy a ládában van vas. Nem éppen úgy néz ki a helyzet. Honnan tudnék szerezni vasat? Hát akkor most elmegyek egy picit el. És lávapól is kell, tehát igazából kell 5 vas. 5 vas kell. Ja, hát most srácok, bocs, hogy egy picit csalok, de muszáj. Srácok, ti nem látok semmit. Nagyon jó, hogy itt lesz a lávapól. Ezt, hogy fontos, mindig 2, ha már tudják, ki tudnak pattanni a szikerák, mint a való életben. Köszönöm, hogy zavartól, hogy jött volt az inventorimban, még ez azért van ott. De ott nem kellett volna így. De így kellett volna. Így. Hopp, ennyi. Jó. És most kéne megcsinálni a vizet. Mondjuk a vizet, hát az hülyeség. Ja, és nyilván vödör. És még jó, egyébként meg szerkezem, hogy jó a kezdeti alapnak. De így né. Jön, és a lávát kell, tehát tényleg vödör, nem vizes vödör, hanem csak simán vödör. Mondjuk 2 is kell. Jó, akkor is most megyek gyorsan szunyókálni egyet. Jó, tudom, hogy csaltam, srácok, de ezt én azért elfogadom, nem akar. Láva bugyog. Ez nem örök? Hé! Jó, inkább így. Nem.
És most így itt ez mi? És ne! Jaj, ne. Tudom. Mi is kell mondani, de mondjuk hova kell satszertél. Tudom. Na, ez én hülyeségem volt. És egyébként így teljesen jó nekem. Hoppá! És mi kell? Most átmenjek, hát de amúgy ahhoz kéne valami botom. 2 van pont. Jó, oké, és megírtam egy bányászni, csak én most ezt gondoltam, hogy nem tudjuk, majd fel fogom gyújtani a falut. Hát, hogyha lesz 1-200-an. Léci, jó helyre dobjál, Léci, ez így itt mi? Hát, és honnan lesz nekem? Ez jó, én is jöhet, de ez nem kell. Gyorsan szedek egy pici blokkot. Van építéshez, Jézusom, de felelősségteljes találója. Basszus! Ne! Állj már le! Hát, jó! Akkor nem fogok így ásni, hanem így. Nem fogok így menni. Jézusom. Jól regenerálódjunk. Ja, végre! Fúj! Mennyi? Ja, van 64-em, ezzel már bőven tudok építkezni. Hát, és miért pont feszét csináltam? Hát azért, hoppá! Nézzétek, milyen okoska vagyok. Lehet egy picit. Úgy kéne keresni fákat. Jó. És most kéne egy erdőt keresni. Majd úgy el fogok pusztítani, mint a jó élet. Jó, közben pokoli elvás. Mondjuk alt is szedhetünk, és akkor úgy ott picit biztonságosabb lesz a... Miből legyen a házam? Nekem már van egy... Most már egy elképzelésem. Mondjuk ez nem fog passzolni. Hát még nem házat fogok építeni, hanem nem is kell a bazalt. Na figyelj, így. Ez hány? Ne, csak 4 blokk.
blokkos. Nem. Ez miért csak 3-akat tudod? Ezt ki tudja. Nem, amúgy 5-öt is meg lehet csinálni, 4-et is. Ne! Túl hamar raktam le a blokkot, jó? Itt voltam. 1, 2, 3, 4. Jó, sikerült a 4. Hát jó, magam elé tettem, de így is ez... Jó, végre. És most az összes blokkom elfogyott. Azt mondja... Jó, mondom, inkább szerzek ilyeneket, mert végül is jól néznének ki. Majd az új falókához, amit fogok építeni. Jézusom! Az bazadból lesz meg olyan creakinges fa. Sápot, elnézést. És innen hogyan tovább? Most még fogok halni. Jaj, ne! Jó! Jump, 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 jump! Jó, alig van blokkom, de hát én most így jumpolgatni fogok. De egy igazán jó parkour pálya. Jó, blokk. Oh, no. Oh, no. Nekem ilyen kéne, milyen csak így itt néha van. Mennyi ide megy? 17 perc, hát akkor... Jó, ennyi szerintem elég is lesz. Ne, segítség! Ne, hol, ne, most ne használtam, ne. Itt kutyuli és mutyuli, hát akkor... nem maradt más hátra, mint hogy lövödjem a pancélomat. És ezt a ládás csillét, ezt hova? Mert hely az nincsen annyira, tehát hogy jó. Jó, így ráteszem, így és rá... De menj már vissza! Jó, hát akkor most így fogom tudni élni, és mindent is beleteszek. Már kopogó az kell. Tehát ez így itt a kopogó. Ding dong. Jó? És egyébként ez a Survivor sorozatom első része. És miért vettem le a páncélt, ügyes kikészülésnél mindig le fogom venni. Tehát köszönöm szépen, hogy Tehát újra köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Én... nem fog ez menni. Így. Most tehát. Akkor most muszáj mozog. De rossz így az F5-ös mozgás. Jó, akkor most inkább ide kívül. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Én Toxic Zsomi voltam, mert a találkozók a túlélők volt következő epizódjában. Úgyhogy sziasztok! Sziasztok!